Elképzelhetetlenül messziről jöttem. Mikor megérkeztem, akkor láttam először havat. Csak 10 éves voltam. Montevideóban születtem. Az országot 78-ban hagytuk el, és utána pedig politikai menekültekként kerültünk Magyarországra. 1978. december 23-án érkeztünk ide. Nyomdaipariba érettségiztem, jártam az eltére is, de aztán végül is úgy döntöttem, hogy inkább színész leszek, meg zenész. És az is vagyok. Mielőtt elmentem volna egyetemre, 2 éven keresztül idegen vezettem Budapesten. A fürdő, mint olyan, a víz, a megtisztulás, minden kultúrában ott van. 20-as években volt egy ilyen turisztikai politika. A Széchenyi akkor születik, a Rudas, meg ezek a nagyobb fürdők, és igazándiból Budapest tényleg ilyen fürdővárossá vált. Hát igen, itt volt az első. Illetve az egyik első, azt hiszem. Nem emlékszem pontosan, a 90-es évek végén volt ez. Döbbenetes élmény volt. Igazándiból luxus, mert birtokba vettünk egy olyan épületet, ami ilyen gyönyörű környezetben, a DJ-kkel, a vízben, szinte az anyamékben ott táncolsz, közben filmeket nézel. Nagyon rég nem voltam, az kétségtelen, de jó visszaemlékezni erre. Kicsit meguntam Budapestet, egy idő után elmentem Barcelonába. Ott csináltam ezt a fantasztikus asztronautát. Egy 50x50 cm-es színpadon utcaszoborkodtam. Imádok itt lenni igazándiból, imádom a magyar kultúrát, így ahogy van, a magyar nyelvet, a szokásokat, stb. Valamilyen szinten te sose fogsz ide tartozni, mint külföldi. De a saját anyaországodhoz sem tartozol soha. Igazándiból ilyen földön kívüli vagy. Sí, machote, ¿cómo andas, loco? Acá, frente al Rudas, te estoy esperando. ¿Vas a venir? Dale, de re genial. És most végre beviszlek titeket arra a helyre, a tett színhelyére. Let's go. Come on. Adottságaimból kifolyólag nem szeretem az elkülönítést, amikor a magyarságot azt magadra veszed, mert te vagy a magyar. A lófaszt. Én vagyok a magyar, vagy ki a magyar, ha én nem, értem? Nem attól leszel nemzetibb, hogy nemzeti csíkokat rajzolsz az arcodra, hanem elfogadod azt, hogy igen, itt ezt a nyelvet beszéljük, mindannyian, én is, te is, és akkor menjünk, csináljuk együtt. Let's go together. A megdöbbentőbb dolog számomra az, hogy egy ilyen színetrip létre jöhet egy Széchenyiben, egy Rudasban. Képzelhetetlen volt régen az, hogy te egy ilyen helyen, te nem működésének megfelelően használd ezt a fürdőt. Ez ilyen lazulás.